Emlékezni szoktunk idejönni Gábor Józsefre, és nyilván most ezek után egy kicsit a idősebb Gábor József, és most a fiára is, hiszen valóban szomorú apropó. De azt gondolom, amikor vers varázs, akkor az nincs fehér bot alapítvány nélkül, és a fehér bot alapítvány még nincs Szabó Miklós emlékezete nélkül. És én azt hiszem, hogy ez így van jól, és így van helyén. És én nagyon bízom benne, hogy ebben a megújult szép teremben, a hagyományos szép gondolatokkal, amit ez a nap szokott nekünk adni, egy felejthetetlen alkalmat tudunk együtt tölteni, mert valóban felemelő. Ez a hagyomány, és én azt gondolom, hogy vigyeljünk és vigyázzunk rá, és köszönjük meg egyrészt a kuratórium tagjainak, másrészt pedig a Fehér Bot Alapítványnak, hogy ez megy és halad előre, mert ez azt gondolom, nagyon fontos, és már hozzátartozik a város kulturális életéhez. Gábor József, emlékeznék, részlet. Hajdúrjárás, benned jöttem a világra. Hely, hol van már új életem, ó világa. De hát nincs abban semmi, ha rád fog emlékezni, álljon elő, aki érte megdobálna. Más is számár gyermekkor a mélységébe, kapaszkodott szép, szent halottja mélységébe, de hát nincs abban semmi, ha így szeret emlékezni, kinek a gyermek marad mélységére. Úgy gondolom, testvérek volnánk. Nem ereszteted be a napfény szemerke egész aranyával, te se, akárcsak én. Szeretnél majd lennél velem, lefeküdnél ide mellém jó estiken. Csak az éjjelménk a fekete ország. A nappalból kielkezdett vagy, tám még jobban, mint én. Sorsunk e bilincsén, kapaszkodjunk össze, szétíthetetlenül. Leltázom ismerős tárgyaim, hogy boldogunk egymással mi ketten, ha nem szolgál már többé a szemem. Ez irgalmas lesz, amazott kegyetlen. Ez ujjaimhoz hűséggel simul, lopakodik, hogy könnyen megtaláljam. Ételt és italt juttat árva számhoz, s elfedi arcom vér és hóhullásban. Hogy számomra mindig nappal is éjjel van. Azért sírsz jó anyám olyan fájdalmasan. Én vagyok a vesztes, s mégis tiéd a bón. Kettőnk közül nem én, te vagy a szomorú. Ne sírj, ne búslakodj. Nézd, én vidám vagyok. Nem is hiszed, anyám, örömény mély nagyok. Felhői szivárvány nékem csak sejtelem, és a látóvilág nem törődik velem.